Ismerős az érzés, amikor arra ébredsz, hogy egy szőrös fenék parkol az arcodban, vagy arra mész ki a konyhába, hogy a kedvenc kávéscsészéd épp most találkozott a gravitációval egy mancs lendítése nyomán. Ilyenkor a legtöbb gazdi felteszi magának a kérdést, vajon tényleg szeret engem ez a macska, vagy csak azért tart itt, hogy kinyissam a konzervet? Megnyugtatlak. Nem romlott el a cicád, és nem is a te idegrendszeredet teszteli, legalábbis nem mindig. Az igazság az, hogy ezek a kis szőrös diktátorok teljesen máshogy fejezik ki az érzelmeiket, mint mi emberek. Amit te pofátlan bosszantásnak veszel, az a macskák nyelvén gyakran a legmélyebb, legtisztább szeretet és elégedettség jele. Ma lerántjuk a leplet arról a 12 furcsa dologról, amit ha a cicád megcsinál, akkor biztos lehetsz benne, te nyújtod számára a létező legjobb életet. Figyeld a jeleket, és a videó végére garantáltan más szemmel fogsz nézni a kis szobapárducodra. Na, írjátok meg gyorsan a kommentekben, hogy hívják a ti házi huligánotokat, és vágjunk is bele. Mielőtt beleásnánk magunkat a 12 titkos jelbe, egy picit meg kell értenünk, kik is valójában ezek az állatok, akikkel megosztjuk az otthonunkat. Ne felejtsük el, a macskák a természetben csúcsragadozók, magányos vadászok, akiknek minden érzékszervük arra van kihegyezve, hogy túléljenek a vadonban. Ennek ellenére mi, emberek, fogtuk ezeket a büszke, független gyilkológépeket, és betettük őket a nappaliba, ahol most prémium lazacos pástétomot esznek, és porszívóktól rettegnek. Bár háziasítottuk őket évezredekkel ezelőtt, a vad ösztönök a mai napig ott lüktetnek bennük. Amikor a macskát furcsán viselkedik, az nem véletlen. Az ősi ösztönei találkoznak a modern, kényelmes élettel, amit te biztosítasz neki. Szóval amikor legközelebb valami teljesen irracionális dolgot csinál, gondolj arra, hogy egy apró, cuki oroszlán próbál beilleszkedni a te emberi világodba. És ahogy látni fogjuk, piszkosul jól csinálja. Kezdjük is rögtön az első és talán leginkább idegörlő jelenséggel, az éjszakai tyú-tyú-tyú, avagy a démoni éjszakai sprintelés. Ismerős a szituáció? Éjjel 3 óra van, te édesdeden alszol, és a semmiből hirtelen úgy robban át a macska a hálószobán, mintha az élete múlna rajta, vagy mintha egy láthatatlan szellemmel vívna élet-halál harcot. Parkour az ágyon, rácsúszás a laminált padlóra, majd egy éles kanyar a kanapé felé. Ilyenkor a legtöbb gazdi fáradtan felsóhajt, a fejére húzza a takarót, és átkozza a pillanatot, amikor macskát fogadott örökbe. De bármilyen borzasztó is ez a hajnali ébresztő, valójában egy hatalmas piros pont neked. A vadonban a macskák hajnalban és szürkületkor a legaktívabbak, mert ilyenkor vadásznak. A te cicád is tele van energiával, amit valahogy le kell vezetnie. De miért pont akkor csinálja, amikor te alszol? Mert biztonságban érzi magát. A macskát pontosan tudja, hogy a birodalmában, amit te teremtettél neki, nincsenek ragadozók. Nem kell csendben lapulnia a fűben, hogy túléljen. Akkora biztonságban érzi magát, hogy megengedheti magának azt a luxust, hogy céltalanul, hangosan és látszólag minden ok nélkül kitombolja magát. A felesleges energiák levezetése azt jelenti, hogy te tökéletesen ellátod őt étellel, nincs stressz az életében, és van ereje játszani. Ha a macskád éjszaka parkúrozza szét a lakást, az egy hangos, bár kissé idegesítő köszönetnyilvánítás azért az idilli és gondtalan életért, amit biztosítasz számára. Szóval, legközelebb, amikor átugrik a fejeden éjjel 3-kor, csak gondolj arra, ez a boldogság hangja. Második jelünk az évszázad legnagyobb átverése, a pocakcsapda. Bemész a szobába, a macskád a hátán fekszik, és feltárja előtted a csodálatos, puha, pihepuha hasát. Meglátod, és egyszerűen nem tudsz ellenállni. Kinyújtod a kezed, hogy megsimogasd, de abban a pillanatban, ahogy a bőröd a szőréhez ér, bam! Zárul a medvecsapda. 4 mancs és 1 fogsor fúródik a kezedbe, miközben te azon tűnődsz, hol rontottad el az életed. Miért mutatja meg, ha utána széttépi a kezem? Kérdezett teljes joggal.
Nos, a kutyákkal ellentétben, akik imádják a hasvakarást, a macskáknál a pocak megmutatása teljesen mást jelent, és a megértése kulcsfontosságú a békés együttéléshez. A macska hasza a legsebezhetőbb pontja. Ott vannak a létfontosságú szervei, és a vadonban egy ott kapott seb végzetes lehet. Amikor a cicát hanyat dobja magát és megmutatja a hasát, az nem egy meghívó a simogatásra, hanem a bizalom legmagasabb szintű vizuális kifejezése. Lényegében azt mondja, ember, annyira bízom benned, hogy a legsebezhetőbb pozíciómat is megmerem mutatni neked, mert tudom, hogy nem fogsz bántani. Te pedig mit csinálsz? Rögtön odanyúlsz. Ő ezt egy játékos vagy néha komoly támadásnak veszi, és azonnal reagál. Ha tehát a macskát gyakran mutatja a hasát, az azt jelenti, hogy a környezet, amit nyújtasz neki, a tökéletes békeszigete. Dőlj hátra, gyönyörködj a látványban, érezd magad megtisztelve, de az Istenért tartsd távol a kezeidet, ha kedves az életed. A harmadik dolog, amiből tudhatod, hogy királyi életet biztosítasz, a traktorszintű dorombolás. Nem arra a csendes, alig hallható hangra gondolok, hanem arra a mélyről jövő, rezgő, dízeles motorhangra, amitől még a kanapé is beleremeg, amikor ráülsz. Amikor a cicád letelepedik az öledbe, lehunja a szemét és beindítja a motort, az az egyik legmegnyugtatóbb dolog a világon. Sokan azt hiszik, hogy a macskák mindig azért dorombolnak, mert boldogok, de ez egy mítosz. Dorombolhatnak fájdalomban, stressz helyzetben, vagy akár szülés közben is, hogy megnyugtassák magukat. De hogyan tudod megkülönböztetni a boldog dorombolást a stresszes dorombolástól? A titok a testbeszédben és a kontextusban rejlik. Ha a cicád teljesen elernyett testtel, laza farokkal, félig csukott szemekkel indítja be a traktort az öledben, vagy egyszerűen csak akkor, amikor belépsz a szobába, az a tiszta, hamisítatlan elégedettség jele. A tudomány szerint a macskák dorombolásának frekvenciája nem csak rájuk, de ránk is gyógyító hatással van, csökkenti a vérnyomásunkat és a stressz szintünket. Szóval, amikor a kis szőrmókod úgy vibrál a mellkasodon, mint egy bekapcsolva felejtett telefon, azzal nem csak azt fejezi ki, hogy nála minden a legnagyobb rendben van, hanem aktívan dolgozik azon is, hogy téged is megnyugtasson. Fizeted a lakbért, adod a kaját, cserébe ő az ingyenes bundás terapeutád. Tisztességes üzlet, nem igaz? Nézzük a negyedik jelet, amit szakzsargonban csak úgy hívunk, a macskabuksizás művészete. Ülsz a gép előtt, próbálsz dolgozni, vagy épp a telefonodat nyomkodod, és hirtelen egy kemény, szőrös koponya csapódik a kezednek, az arcodnak vagy az álladnak. A macskád úgy fejel meg, mint egy profi focista, aki a győztes gólt akarja beszerezni. Emberi szemmel ez néha picit agresszívnek is tűnhet, de a macskák nyelvén ez a bunting, vagyis az arccal történő dörgölőzés és fejelés. Gondoltad volna, hogy ezzel épp azt közli a világgal, hogy te az ő tulajdona vagy? Igen, te vagy az ő kedvenc ingósága a lakásban. A macskák arcán, az orruk környékén, az állukon és a fülük tövében illatmirigyek találhatók. Amikor belefejelnek az arcodba, vagy a lábadhoz dörgölik a fejüket, ezekből a mirigyekből feromonokat hagynak rajtad. Lényegében egy láthatatlan enyém matricát ragasztanak a homlokodra. Egy stresszes, félelemben élő macska soha nem jelölné meg a gazdáját. Ha a te cicád rendszeresen megfejel, az azt jelenti, hogy büszkén vállalja a veled való kapcsolatát, és a falka, azaz a család teljes értékű tagjának tekint. Te vagy a biztos pontja, a biztonságos bázisa. Ráadásul az illatotok összekeverése erősíti a köztetek lévő köteléket. Szóval fogad büszkén a buksizást, még akkor is, ha néha kiveri a telefont a kezedből. Az ötödik jel a nagylelkű ajándékozás, ami a frászt hozza a legtöbb gazdira. Képzeld el a szituációt. Reggel még félkómásan, gyanútlanul belelépsz a papucsodba, és valami hideg, puha és nedves dolgot érzel. Egy döglött egér. Vagy egy félig megrágott pók. Benti macskák esetében ez lehet egy nyálas plüssegér, egy kupak vagy egy lopott zokni, amit büszkén lerak az ágyad mellé, majd várja a dicséretet. A gazdi persze felsikolt a soktól, a macska pedig nem érti, miért nem örülsz a fantasztikus zsákmánynak.
Bár nekünk embereknek ez elég gusztustalan vagy furcsa tud lenni, a macska részéről ez az egyik legnagyobb tiszteletadás, amit csak kaphatsz. Hogy miért csinálják ezt? A magyarázat zseniálisan vicces. A macskád alapvetően egy nagy, ügyetlen, szőrtelen cicának tart téged, aki nyilvánvalóan képtelen önállóan vadászni. Soha nem látott téged egeret fogni, tehát szerinte a túlélésed veszélyben van. Azzal, hogy megosztja veled a saját zsákmányát, gondoskodik rólad akárcsak egy anyamacska a kölykeiről. Ez a viselkedés kizárólag egy olyan macskánál fordul elő, amelyiknek nincs ételgondja, tehát bőségben él, és annyira szeret téged, hogy hajlandó megosztani a legértékesebb dolgát veled. Amikor legközelebb egy nyálas zoknit vagy egy bogarat találsz a párnád mellett, ne kezdj el kiabálni. Vegyél egy mély levegőt, dicsérd meg az ügyes vadászt, és titokban dobd ki a zsákmányt, ha már nem figyel. Ő csak jót akar. 6. pontunk a mindenkit őrületbe kergető fekhelyválasztás. Megveszed a 20 000 forintos ortopéd, memóriahabos, pihepuha macskaágyat. Kicsomagolod, leteszed a sarokba és várod a csodát. És mit csinál a macskád? Ráül a frissen vasalt fekete nadrágodra, vagy az éppen nyitott laptopod billentyűzetére, miközben te próbálnád megírni azt a fontos e-mailt a főnöködnek. Esetleg a szennyes tartóban landol a koszos pólóid között. Miért nem jó a drága ágy, te hálátlan dög? Gondolod magadban, miközben a szöszleszedő hengerrel próbálod megmenteni a ruhádat. Pedig ez nem pimaszság, hanem egy mély érzelmi megnyilvánulás a részéről. A te holmiaidnak, különösen a viselt ruháidnak, a táskádnak vagy az ágyneműdnek átható, erős, gazdi illata van. A macskád számára ez az illat egyenlő a biztonsággal, a melegséggel és a szeretettel. Amikor nem vagy otthon, vagy akár csak a másik szobában vagy, az illatodba burkolózva érzi magát a legjobban. A laptopos ráfekvés is részben erről szól. A billentyűzeten ott a te illatod, ráadásul meleg is, és te amúgy is arra a hülye villogó dobozra figyelsz helyette. Azzal, hogy a cuccaidon alszik, azt üzeni, szeretem a jelenlétedet, és akkor érzem magam a legnyugodtabbnak, ha valami olyanon fekhetek, ami hozzád tartozik. Szóval dobd ki a drága macskaágyat, egy régi pulcsid sokkal többet ér neki. A 7. jel olyan finom, hogy sokan észre sem veszik. Ez a híres macskapuszi, vagyis a lassú pislogás. Elkaptad már valaha a macskát tekintetét, amint a szoba túlsó végéből mereven bámul rád, majd lassan, nagyon lassan lehunja a szemét, mintha el akarna aludni, de aztán újra kinyitja. Emberi mércével ez akár úgy is kinézhet, mintha épp egy gonosz mestertervet főzne ki a likvidálásodra. Valójában azonban ez az egyik legmélyebb, legintimebb kommunikációs forma a macskák világában. Ha ilyet látsz, akkor hivatalosan is elnyerted a teljes bizalmát. Az állatvilágban a szemkontaktus felvétele és fenntartása fenyegetést, dominanciát jelent. Aki előbb pislog, az veszít. Ha azonban egy ragadozó, mint a macskád a szemedbe néz és szándékosan lassan lehunja a szemét, azzal feladja a védekezését. Ezzel azt mondja, tudom, hogy nem fogsz bántani még akkor sem, ha egy pillanatra nem látlak. Nem tekintem fenyegetésnek a jelenlétedet. Ez a feltétlen bizalom és szeretet jele. Próbáld csak ki. Ha legközelebb lassan pislog rád, te is lassan csukd be és nyisd ki a szemed, miközben ránézel. Gyakran vissza fognak pislogni. Ez olyan, mintha a macskák titkos nyelvén azt suttognátok egymásnak, hogy szeretlek. Egy ideges macska sosem venné le rólad a tekintetét, szóval a macskapuszi a tökéletes harmónia jele. 8. jelünk a dagasztás, vagy amikor a kis pékmester beindítja a műszakot. A macskád ráugrik a hasadra vagy a kedvenc plédedre, kinyújtja a mellső mancsait, és ritmikusan felváltva nyomkodni kezdi, mintha pizzatésztát gyúrna. Közben gyakran hangosan dorombol, a szemei félig csukva vannak, néha pedig még egy kis nyál is kicsordul a szájából az extázistól. Kétségtelenül cuki látvány, egészen addig, amíg a karmok át nem ütnek a pólódon, és bele nem fúródnak a bőrödbe. Miért csinálják ezt a furcsa, transz állapothoz hasonló rituálét, ami nekünk néha felér egy akupunktúrás kezeléssel? A dagasztás a legkoraibb kölyökkorból maradt vissza.
A kis cicák dagasztják az anyjuk hasát szoptatás közben, hogy serkentsék a tejtermelést. Ez az életük legbiztonságosabb, legboldogabb és leggondtalanabb időszaka. Ha egy felnőtt macska dagasztani kezd téged, az azt jelenti, hogy érzelmileg visszaregresszált ebbe a boldog, kölyökkori állapotba. Téged tekint az anyukájának, a végső menedéknek. Amikor rajtad dagaszt, a maximális nyugalom és elégedettség állapotában van. Tehát, még ha tűpárnának is használja a combodat, harapj rá a szádra, és viseld büszkén a fájdalmat, mert ez a bizonyítéka annak, hogy csodálatos életet adtál neki, és a jelenléted mindennél megnyugtatóbb a számára. 9. pontunk a privát szféra teljes és végleges megszüntetése. A fürdőszobai kíséret. Gondolj vissza, mikor voltál utoljára egyedül a WC-n. Ugye, hogy régen. Bemész, magadra zárod az ajtót, és 3 másodperc múlva jön a kétségbeesett kaparászás, a nyávogás és a kis mancsok, amik az ajtó alatti résen próbálnak bejutni hozzád. Ha meg beengeded, akkor beül a nadrágodba vagy a kád széléről bámul ítélkező tekintettel. Miért nem hagyhat legalább ott békén? Mert a macskák falkában, akarom mondani, családban gondolkodnak. A természetben a dolgunk végzése az egyik legkiszolgáltatottabb állapot. Azzal, hogy a macskád elkísér a fürdőbe, valójában őrt áll. Vigyázz rád, nehogy egy láthatatlan ragadozó rád támadjon a WC kagylóból. Ez a törődés legmagasabb foka. Biztosítja a túlélésedet a legveszélyesebb pillanatokban is. A 10. jel a hangbeli kommunikáció egy különleges formája. A trillázás és a csicsergés. A macskák egymás között szinte sosem nyávognak felnőtt korban. A hagyományos nyávogást, miau, kizárólag arra fejlesztették ki, hogy minket, embereket manipuláljanak, ha éhesek, vagy ha ki akarnak menni egy ajtón, hogy aztán rögtön visszajöjjenek. De az a rövid, magas, guruló brrp hang az egészen más. Ha a cicád ezzel a trillázó hanggal köszönt, amikor hazaérsz, vagy amikor felugrik melléd az ágyra, az az őszinte izgatottság és öröm jele. Anyamacskák használják ezt a kölykeik hívására, barátságos macskák pedig a másik üdvözlésére. Ha neked trillázik, az olyan, mintha azt mondaná, jaj, de jó, hogy itt vagy, annyira örülök neked. Ez egy abszolút spontán, boldog reakció a jelenlétedre. 11. jelünk a higiéniai szolgáltatás. Amikor a macskád úgy dönt, hogy te is megéred a mosdatást. Fekszel a kanapén, a macska odajön, és azzal a reszelős, smirglipapírhoz hasonló nyelvével elkezdi nyalni a kezedet, a karodat, vagy legrosszabb esetben a hajadat. Bármennyire is fájdalmas és karcos tud lenni ez az exfoliáló kezelés, ez a kötődés hatalmas jele. A macskák kolóniákban élve csak azokat a társaikat mosdatják, ezt hívják allogroomingnak, akiket a legjobban szeretnek és tisztelnek. Ezzel erősítik a szociális köteléket, és ami még fontosabb, közös családi illatot hoznak létre. Azzal, hogy megmosdat, hivatalosan is befogadott a belső körbe, és a sajátjának tekint. Te vagy a nagy, szőrtelen cica testvére, akire vigyázni kell. Végül a 12. jel, ami mindent összefoglal, a kartondoboz szindróma. Megvetted neki a legdrágább játékokat, a plafonig érő mászókát, de amikor megjön az internetes rendelés, ő a szakadt, ragasztószalagos kartondobozt választja. Ez nem azért van, mert direkt bosszantani akar téged, aki egy vagyont költött rá. A doboz a tökéletes menedék, biztonságos, meleg, és remekül lehet belőle lesből támadni a bokádra. De a lényeg ez. Csak egy olyan macska tud órákig önfeledten játszani és aludni egy egyszerű szemétben, akinek az alapvető szükségletei, étel, víz, szeretet maximálisan ki vannak elégítve. Az a tény, hogy a macskád a legapróbb dolgokban, egy kupakban, egy dobozban, egy napsugárban is megtalálja a tökéletes boldogságot, annak a stresszmentes, csodálatos életnek a bizonyítéka, amit te adtál neki. Most már tudod, mi zajlik abban a titokzatos, doromboló, apró fejben. Bármennyire is bosszantó tud lenni, amikor hajnalban a képedbe másznak, széttépik a kezdet, ha a hasukhoz érsz, vagy egy döglött egérrel lepnek meg, sose feledd.
Ezek mind annak a jelei, hogy a te macskád a fellegekben érzi magát veled. Te nem csak egy kétlábú konzervnyitó vagy számukra, hanem a világuk közepe, a biztonságuk záloga és a legkedvesebb családtagjuk. Szóval legközelebb, amikor lefoglalja a laptopodat, csak mosolyog és örülj neki, hogy ennyire imád. Ha magadra és a cicádra ismertél ezekben a pontokban, nyomj egy hatalmas lájkot a videóra, iratkozz fel a csatornánkra, és oszd meg ezt a videót azokkal a barátaiddal is, akik szintén a macskájuk alkalmazottjai. És a végére egy kérdés, ami nagyon érdekel minket. A te cicád melyik furcsaságot csinálja a leggyakrabban a 12 közül? Írd meg kommentben, és találkozunk a következő videóban.